Törvényben kötelezni a Suzuki gyárat arra az MSZP-s Komját Imre, hogy beengedje területére a szakszervezeteket. Az ezzel kapcsolatos javaslatot az őszi ülésszak kezdetén be is nyújtja a parlamentnek. A politikus korábban úgy tiltakozott a cég eljárása ellen, hogy a gyár elé láncolta magát. A stúdióban Komját Imre. Meg volt forgalomlassítás, úgyhogy sokféle megmozdulás volt, de egyik nem úgy tűnik, mintha a Suzuki jobb belátásra térne szakszervezeti szempontból. Jó estét kívánok Komját Imrének! Jó estét kívánok! Szóval úgy néz neki ez a törvényjavaslat a sajtó hírek szerint, hogy csak akkor lehessen stratégiai partnerséget kötni multival, hogyha ez a cég nem csak hogy úgy beletörődik a szakszervezetek létébe, hanem kifejezetten támogatja is, illetve egyébként törvényben kötelezni a Suzukit, hogy engedje be a szakszervezeteket. Azért a kormány eddigi hozzáállását látva, ez finoman szólva nem fog simán átmenni. Elhoztam azt a stratégiai partnerségi megállapodást, amelyet Orbán Viktor kézjegyével ellátott, és a Suzuki-val megkötetett. Ebben az összes kapitalista lózunk fel van sorolva, versenyképességtől, országi mástól kezdve minden. Munkavállalói jogok? A legfontosabb maradt ki belőle az ember. Tehát a munkavállalói jogok. Van utalás valami? Semmi. Kutatásfejlesztés, országi másépítés, minden. Csak pontosan azok nem, akik egyébként ezt a gyárat működtetik. De nem csak a Suzuki-val van probléma. Itt van például a Hankook, amelyik ugyanúgy stratégiai partner. 2010-ben onnan is kirúgták a szakszervezeti vezetőt. 4,5 éves pereskedés után a kúria semmisítette meg azt a döntést, hogy jogszerű volt az az eljárás, tehát kimondták, hogy jogellenes volt. Most is jelenleg folyik egy per egy másik szakszervezeti vezető ügyében. Harmadik bíróságon járnak, Székely Tamásék a vegyipari dolgozók szakszervezetével keményen küzdenek, amelynek szakszervezetnek egyébként én is tagja vagyok. Szóval, most mindezzel ön engem nem megcáfol, hanem csak megerősíti azt a feltételezést, hogy ez nem fog átmenni a kormányon. De azon vagyunk, hogy mindent elkövessünk azért, hogy minél jobban felszínre jöjjön az, hogy hogyan is gondolkodik a kormány a munkavállalókról, akiket ő állítólag megvéd, a magyar embereket, a magyar dolgozókat. Tömegével kaptam a tegnap is a telefonokat, e-maileket, messenger üzeneteket szakszervezeti vezetőktől, munkavállalóktól, szakszervezeti tagoktól, hogy nagyon jó az az üzenet, hogy nem állunk meg félúton. Tehát ez az egy következetes munka, amit mi egyébként a rabszolgatörvény kapcsolatos tüntetések óta mi csinálunk. Mi nem hagytuk abba. Tehát nem elégedtünk meg azzal, hogy akkor ilyen ellenállást hirdetek és molinókkal rohangászunk, hanem azóta is következetesen tesszük a dolgunkat. És itt szeretném üzenni azoknak, akik majd most a műsor után fognak nekem írogatni, hogy szép-szép, de egyedül van Komját Imre. Nincs egyedül. Ez egy csapatmunka. Van látványos mozgalmi része, mint például az odaláncoló sztori és a félpályás útlezárás. A parlamentben a képviselőink teszik a dolgukat, Varga László, Tóth Bertalan, Mesterházi Attila, és hosszan sorolhatnám ki mindenki, felszólalt az ügyben. Korózs Lajos a japán nagykövetséghez fordult, tegnap Újhelyi István, akivel közös sajtótájékoztatót tartottunk, hogy bejelentette, hogy ő egyébként az Európai Unióban a Suzuki úr kérésére segítette az ő munkájukat, de most bizony megbicsaklani fog, látszik ez az együttműködés, ha nem rendezik a munkaügyi viszonyokat. Rossz nyomon járok, hogyha azt gondolom, hogy itt a vállalati kultúrán nagyon sok múlik. Tehát hogy valójában nem az számít, hogy a kormány stratégiai partnerség keretében mit foglal, hanem hogy német cégről van szó, vagy mondjuk koreairól, vagy japáról. Vastagon benne van ez is. Habár például mondjuk a kínai cégekkel nincsen ilyen jellegű probléma, az a cég is, ahol én 33 évig dolgoztam, egy vegyipari cég, kínai tulajdonban van, nagyon jó a partnerségi viszony, két szakszervezet van, kollektív szerződés van, amely kollektív szerződésben olyan dolgok maradtak meg, éjszakás pótlék, délutános pótlék, folyamatos pótlék, és hosszan sorolhatnám mi minden, amelyet a jelenlegi munkatörvénykönyve már még a fogalmat is kitöröltet, tehát nem is ismerik. Tehát ezért is fontos az, hogy szakszervezet legyen. De egyébként tovább mennék én ezzel a törvényjavaslattal, én ettől még radikálisabb lennék. És pontosan azért, hogy ilyen hosszú pereskedéseknek elejét vegyük, én azt mondanám, hogy abban az esetben, hogyha bebizonyosodik, hogy egy cég jogellenesen járt el a munkavállalójával, vagy a szakszervezeti vezetővel, akkor fizesse vissza
azt a pénzt, amit addig az adófizetőktől kapott támogatást a magyar államtól, és kétszeresen, mert hogyha parlamenti pártokat lehet kétszeresen büntetni pénzügyi dolgok miatt, akkor lehessen a multikat is. Na egyre csak tetézi ezt a törvényjavaslatot, úgyhogy ennél nehezebb ezt elfogadni a kétharmadnak. Hát azért próbálkozunk. Az a hír járja, hogy a miskolci Simba, ha jól ejtem, cégnél is elkezdődött a leépítés, és ugye ez már nem az első hír, ami arról szól, hogy a német autóipar lassulása az vagy később, vagy hamarabb, de ide fog érni. Ez ott konkrétan mire sarkalja a dolgozókat, és országosan lát-e olyan nyomást, hogy még most kell a szakszervezeteknek megerősödnie, mielőtt jönnek ezek a leépítések? László Zoltán, a Vasas szakszervezet alelnöke már hosszú hónapok óta kongatja a harangot. Többször beszéltünk ez ügyben, és próbálunk minél nagyobb hangot adni annak, hogy itt van, nem hogy már kopogtat az ajtón, hanem itt van a válság, tehát most már a beszállító cégeknél nagyon komoly problémák vannak, és például a Simba is egy beszállító cég, például mondjuk Mercedes autókhoz gyártanak műszerfalakat, és más egyebeket, és először megpróbálják a cégek összevonni a műszakokat, és a többi, tehát próbálkoznak, hogy ne bocsássanak el embereket, átszervezések vannak, de sajnos most már oda jutottak, hogy mondjuk a Simba esetében nagyjából az elmondások alapján, és ottani dolgozók elmondása alapján 800 fő most 390 főre csökkent. És úgy néz ki, hogy még leépítések lesznek. Egyszerűen nem akarja meghallani a kormány. Én nem tudom, vagy lehet, hogy rosszul fogalmazok, mert... Amikor a német autóipar lassul, akkor a kormánynak mit tudna tenni? Hát például az átképzésekre az oktatásra több... De azt a cégek maguk is felajánlják, nem? Most a Bosch kapcsán volt egy ilyen hír. De ez édes kevés. Tehát én azt gondolom, és ne legyen igazam, de minden kiszivárgó információ arra mutat, hogy ezt a kormány úgy fogja kezelni, ők tudják, hogy válság lesz, és hogy ez komoly lesz. Mondják, igen. Hogy kiszivárognak azok a hírek, hogy ősszel valóban arra készülnek, hogy a munkatörvénykönyvét úgy módosítsák, hogy mind a munkavállalókat, mind a szakszervezeteket hátrányosan érinti. Ezért mondom én azt, be a szakszervezetekbe, most mindenkinek, minél többen, azért, hogy megerősödjön, mert egy szakszervezet bizony a létszámleépítés kezelésében is hatható segítséget tud adni. Tehát úgyhogy üzenem a tévé előtt ülő melós kollégáimnak, hogy be a szakszervezetekbe. Tehát azt mondja, hogy egy válságra a kormány úgy reagálna, hogy megkönnyíteni, most nagyon leegyszerűsítem a kirúgásokat? Például. Igen. És hogy még jobban csorbítsa. A túlóra törvény körülői felháborodásra visszaemlékezve, ez azért politikai kockázatot is rejt finoman szólva. De azt is látja a kormány, hogy azért ezek a tiltakozások el is ültek. És azért ültek el, mert jelen pillanatban a szakszervezetek is megosztottak. Tehát amikor egyik nap panaszkodnak a tűzoltó szakszervezetisek, hogy rosszak a munkakörülmények, másnap kijön, hogy a pedagógus szakszervezet mire készül, a harmadnap, hogy a közszolgálati dolgozók, a Suzuki és a többi hozzásorolhatnám, minden napra jut egy szakszervezeti panasz, könyörgöm, fogjanak össze. Ahogy követelik a pártoktól, akkor követeljék az emberek, hogy fogjanak össze a szakszervezetek. Az a szolidaritás, az valósuljon meg. Egyébként annak eredménye abban mutatkozik, hogy mi ilyen hangosan verjük a tamtamot, és tesszük a dolgunkat. A szakszervezetek is, például a Vasas, meg a vegyész nagyon erősen benne van ebben, hogy egyre többen tudnak arról, hogy létezik szakszervezet, tudnak, hogy van de ilyen. Pont ezt akartam kérdezni, hogy azt a sok évtizedes lemaradást, amit felhalmozott a magyar szakszervezet sokokból, hát ezt hogy lehet most itt egy-két év alatt ledolgozni a lefedettség tekintetében például? Például az ilyen jellegű akciók, ami a Suzuki-nál is van, hogy ott bizony beindult egy belépési hullám. Uh-huh. Tehát egyre többen lépnek be, nekem is üzennek, szakszervezetőknek meg is köszönik, hogy igen, ott vagyunk és segítjük a munkájukat. Egyszerűen meg kell azt érteni, külön-külön nem megy. Tisztán látszott a rabszolgatörvénnyel kapcsolatos tüntetéseknél, hogy abban a pillanatban, amikor azt mondták, hogy nem kérünk a pártokból, a civiliek se, a szakszervezet se senki, akkor háromfelé szakadt a társaság, és nem volt közös erő. Márpedig forró észre kell készülni. Hát akkor ez a végszó. Mára köszönöm szépen, hogy eljött, és már itt van a híradó stúdióban Gajdos Tamás is, aki elmondja, hogy mik lesznek a friss hírek a fél tízes híradóban. Szia!
Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket, kedves nézőink. Fél tízkor, hogy miről is lesz szó, hát elsősorban megpróbálunk utána járni annak, hogy mi lehet annak a kellemetlen büdös szagnak a forrása, amely elárasztotta ma délután Budaörsöt, Dél-Budát, majd az egész fővárost. Aztán annak is utána járunk, hogy az Eger patakban mitől pusztulnak a halak, milyen fajta mérgezés vagy, hogy mi lehet az ok. És aztán visszatérünk majd a néhány perccel ezelőtt az egyenes beszédben hallott interjúra, amelyben Vadai Ágnes elmondta azt, hogy szerinte mi lehet a Microsoft botrány hátterében, milyen adatokat honnan kéne, lehetne, szabadnak, kellene kikérni. Röviden, ezekről tehát 21.30-as iratunkban. Várom Önöket! Köszönjük. A kollégák szerint itt Kőbányán is érezhető ez a furcsa szag, úgyhogy majd kíváncsiak vagyunk, hogy milyennek a forrása. Nézzék tehát a híradót fél tízkor, de előtte Jakubcsek Gabriellát is, és holnap pedig lesz újra egyenes beszéd. Várom Önöket, szép estét!